ennek a tehát a videózásnak, a vlogolásnak is, meg úgy egyébként is nem tudom, az ember kinyilvánítja a véleményét élőben is, meg nem tudom, akkor annak van egy olyan hozadéka, hogy az emberek így hozzáfordulnak, hogy így megkérdezik, hogy ezzel kapcsolatban hogy kéne gondolkodnom, meg az a például migráns üggyel kapcsolatban is volt, hogy többen hozzáfordultak, hogy erről hogy kellene gondolkodnom, meg stb. Hát mondjuk ezek a dolgok engem nagyon meglepnek. Tehát hogy úgy, szóval még mindig ez a jobb. Tehát, hogyha ezek az emberek, akik nem tudják, hogy merre, meg hogyan, és lássuk benne nagyon sokan vannak, tehát ugye ez már egyébként kimondásra került médiumokban is, meg sok helyen, hogy igazából még mindig nagyon sok, több millió ember van, aki nem tudja, hogy hova szavazzon. Mert egyszerűen nincs is rálátása, ugye a napi életét éli, nem ezzel foglalkozik, hogy most mi történik a politikában, vagy egyáltalán hol tartunk ilyen téren, vagy ilyen témákban, hanem egész egyszerűen nem tudja még, hogy ő merre, meg miről, hogy kellene például ugye gondolkodnia. Kellene. Tehát ugye ez már eleve gond, hogy kellene, tehát ne én mondjam meg valakinek, hogy gondolkodjon valahogy, ugye az nem jó, hogy én mondom meg. Én éppen ezért, hogy így megkérdeznek, én maximum azt szoktam, tehát elmondom az én véleményemet, meg a legtöbbször azt, ugye miből fakad ez, hogy nem tudja? Abból fakad, hogy információ hiánya van. Nincsenek meg a kellő információk ahhoz, hogy tudjon dönteni. Ugye már nem foglalkozik vele, élő a napi életét, a nők gyereket nevelnek, hadd nem mondjam, a férfiak dolgoznak estébe, és nem érdekli őket egyébként csak a politika, ugye akkor szavazni, választani el kell menni, vagy el kellene, úgy érzi, hogy el kell mennie, meg hát valamiféle állást foglalnia kell, érzik ezek az emberek. Ezek egyébként tök okos, intelligens, normális emberek, csak egész egyszerűen nincs ráhatásuk, mert mondjuk például lefejezős videókat nem néznek, például nem néznek migránsos videókat, tehát amiket effektív a migránsok csinálnak, illetve nem néznek aleppói videókat. Azért mondom direkt, hogy videókat, mert újságban le lehet írni akármit. Az tök fölösleges nézni, meg kell nézni igenis ilyen videókat, hogy képbe legyél a világról. Ő nekik ez erőszakos, stb. Inkább én megnézem ezeket helyettük, és akkor lesz egy valósnak mondható képem a világról, és akkor megkérdeznek inkább engem. Tehát csak így ez megvan. Oldva nekik nem kell megnézni ezeket a videókat, én szenvedek helyettük, de mindegy, de nincs ezzel probléma, nem azért mondom, csak bevezetésnek szántam, hogy miért pofázok ilyen dolgokról. Nem kéne, tehát ha valaki videózik, tényleg nem kéne politizálnia. Nem szerencsés. Ha megnézitek, nekem is a videóim milyen nézettség, én ugye meg tudom nézni a régi nézettségeket, egyben látom az egészet, és látom azt, hogy fogy a nézettség, egyre fogy, de ez nem probléma, azért nem probléma, mert így meg egyébként is egy probléma, tehát ugye egyrészt én ezt magamért sem, a másik dolog meg az, hogy legalább tömörödik a közönség, tehát tényleg azok maradnak itt, akiket érdeklek, és nem pedig azok, akik mondjuk izéket akarnak csak látni, mit tudom én, tesztvideókat, meg mit tudom én, nem tudom. Tehát igazából ez tök jó. Ha 10 maradnak, akkor 10 fognak nézni, ezzel nincsen probléma. Meg egyébként azért fogy, mert nem csinálok rendszeresen videókat, egyébként az alapja ennek az egésznek, hogy ennyire fogy. No, de momentum. Amikor ők színre léptek, akkor rögtön az volt a gondolatom, hogy rögtön így melbevágott a dolog, és akkor nézem, hát ez most mi, ez a Fidesz? Tehát gyakorlatilag egy az egyben ugyanazt csinálták, mint a Fidesz. Előtűntek, és jó, mondjuk ott Orbán Viktor már pofázott régebb óta, de egyszerűen szerintem minden egy picit azért azt látni kell, hogy most itt minden gyorsabban történik, mint annak idején. Ez sok mindenből fakad egyébként, és ezt most kár is elemezgetni, meg nem, ez a videó nem erről kell, hogy szóljon, mert így is pofázok 5 perce, hanem a lényeg az a dolognak, hogy ugye itt nagyon közel van már a választás, 2018 itt van. Nyilvánvaló, hogy ezek a fiatalok most meg akarják ezt lovagolni, mert ugye most 2018-ban egy olyan helyzet állt elő, hogy ugye se a jobb oldalt, se a bal oldalt nem akarja választani már nagyon senki, már saját választóik se, és ha valaki előáll egy alternatívával, akkor az tök jó, mert arra fognak szavazni. Na most ez az egyik oldal a dolognak. Ugye nyilvánvalóan a jelenlegi baloldali pártoknak nem is érdeke az, meg nem is foglalkoznak ezzel az egészen. Látszik, hogy ők teljesen visszavonultak. Miért? Mert a kormány pénzeli őket. Az amerikai népszavát érdemes olvasni. Online is van, Facebook oldaluk is van, stb. Érdemes olvasni, mert nagyon jó szemszögből látják, meg nagyon, nagyon élesen, meg nagyon jól látják a dolgokat. Néha elborul egy-egy szerkesztőjüknek az agya, és akkor ilyen elborultságokat ír.
elvakult dolgokat ír, túlzásokba esik, amivel ugye sajnos rontja hitelét, tehát nem kéne ezt, mert írtam nekik Facebook oldalak, és ez hülyeség, hogy így ezt csinálják, de viszont tök jó, mert azt leírják legalább, ami bennük van, csak az, hogy az olvasókkal azt látja, hogy jaj, hát ez milyen szélsőséges, és akkor ez biztos hülyeség. És akkor nem hülyeség, amit ír, csak egész egyszerűen tehát nem szabadna ennyire elvakult, hanem tényleg úgy, ahogy szokta, hogy tök jó megközelítéssel, és szépen végigvéve a különböző érveket, végigmenve mindenen, bebizonyítani, hogy igaza van. És ezt szokták, és tök jók a cikkeik, és nagyon jól látják a dolgokat. Ők ezt már leírták, mert én is ugyanígy gondolkodom. Tehát hogy mondjam, a hasonlóságot találtok, az nem azért van, mert elolvastam az Amerikai Népszava cikkét, hanem pont ugyanígy gondolom kezdetektől fogva, rögtön, amikor megjelent a Momentum, első gondolatom az volt, hogy basszus, ezek a Fideszizék kortájából játszanak, ahogy szokták mondani. Tehát egy az egyben ezt a forgatókönyvet követik, amit a Fidesz, ellenzéki pártként lenyúlni a kis koncot, amit kapunk, mert ugye az ellenzéki pártok ugyanúgy kapnak támogatást az államtól. Tehát a kormány pénzeli őket gyakorlatilag, és innentől kezdve úgy, mint a nagy szakszervezetek, és innentől kezdve nekik kussolni kell. Azért kapják a pénzt, hogy kusba legyenek. Szétmarakodnak a koncon, amit odadob nekik a kormány, szétosztják egymás közt, és akkor kész, és akkor kusba vannak, és akkor utána megint a következő évben. Tehát ennyiről szól. Na most ezt akarja meglovagolni a Momentum. Nekem erről kétségem sincs efelől. Hogy ezek a fiatalok rájöttek, hát ugye eleve dolgozni nem akarnak, ugye lássuk be, eleve értelmiségi fiatalokról beszélünk, ezek általában dolgozni nem nagyon akarnak. Tehát meg egyébként a mai fiatalok nem nagyon akarnak dolgozni, és ugyanaz, amit Orbán Viktor is csinált, hogy egy napot nem dolgozott életében, mert minek, ezeket a pénzeket szépen le lehet nyúlni. Ezek a fiatalok semmi másra nem jöttek rá, csak erre, hogy na akkor tök jó, akkor nyúljuk le ezeket a pénzeket, és akkor éljük világunkat, és milyen jó lesz nekünk. Én azt gondolom, hogy erről szól a történet, illetve ez csak az egyik forgatókönyv. Jó, összeesküvés elméleteket fogok mondani, úgyhogy akit ez nem érdekel, nyugodtan szavasz. Tehát gyakorlatilag ezek összeesküvés elméletek, lehetséges verziók. Azt egyáltalán nem tartom, illetve 100%-ig azt mondom, hogy ezek nem akarnak semmiféle valós változást, meg semmiféle programjuk nincsen, meg semmi más nem érdekli őket, csak a pénz. Ugyanúgy, mint annak idején a Fidesz, meg mai napig a Fidesz gyakorlatilag, illetve hát a Fideszből azokat, akik hatalmon vannak, ezeket csak a pénz érdekli. Semmi más. A hatalom is csak a pénz megszerzésének eszköze számukra. Semmi egyéb. Tehát az a forgatókönyv, hogy ezek tényleg, meg a népért, meg mit dumálnak, ez nem igaz, ez 100%. Tehát ez biztos, hogy ezekről szó sincs. A Olimpia is csak arra volt jó, hogy nagyon gyors népszerűségre tegyenek szert, ezt mindenki tudta, hogy be fog jönni ez a kampány, hülyék lettek volna kihagyni, hát mekkora ász. Hát amikor basszus ott van az ász a kezedbe, és hülye lennél nem letenni. Hát már a én béna kártyáson sorolttal éljek, 1000 éve nem kártyáztam, ugye nem nagyon tudom már, hogy mi, hogy van, elfelejtettem, de a lényeg az, hogy és csak ennyi jutott eszembe. De tényleg, ha egy ütőlap ott van a kezedben, azt le fogod tenni. És ezek a fiatalok semmi más nem tudtak, mint ezt meglovagolták, de az is biztos, hogy abban a pillanatban, ahogy ők megkapják a kis pénzecskéjüket, ők nagyon rendben lesznek. Ez egyébként már mémként terjed is, amikor az a hölgyemény vagy lányzó, vagy nem tudom minek nevezzem, azt hiszem ATV-ben, nem tudom melyikbe, ott megkérdezte a riporter, hogy oké, hogy párt lesznek, de milyen párt? Tehát mire alakítanak pártot? Tehát magyarázzam el, hogy mi a program, hogy milyen párt lesznek, és akkor hát párt. Ennyit tudok mondani, hát ilyen párt. Így, tehát egyszerűen vicc kategória Momentum. Sajnos nem vicc, mert ha ez a forgatókönyv bejön, amiről most beszéltem, tehát egyértelműen a pénz érdekli őket, és semmi másra nem szól történet, akkor bizony Magyarország elvonása legalább 20 évre, ahogy egyébként az Amerikai Népszava is fogalmazott. Sajnos itt több 10 évre elvonásva az ország, mert ezt a forgatókönyvet fogják mindig lejátszani. Szépen átadják a stafétabotot, és akkor szépen ezek hatalomra kerülnek majd, akkor ezek fogják a pénzeket lenyúlni, és erről fog szólni az egész. Tehát a Fidesz az most gyakorlatilag precedens teremtett arra, ugye a kétharmadával, tehát nem ők az első, akik lenyúlják a nagy pénzeket, tehát félre ne értsetek, ezt tudtuk, hogy eddig is így működik. Vagyis eddig is tudtuk, hogy ez így működik, hogy ezt csinálják a politikusok, meg a hatalmon lévő párt, meg stb., meg a kormány. Ezt pontosan tudtuk eddig is, hogy így működik, de most ezzel, hogy a kétharmadával ugye ennyire nyilvánosan és pofátlanul és ezért csinálta, ezzel gyakorlatilag precedens teremtett, látható, hogy ez a nép igenis ezt eltűri,
És akkor most már miért ne? Tehát most már sorra fognak jönni ilyenek, mint a Momentum, és akkor szépen nyúlják le, hatalomra kerülnek, stb. És nyúlják le a pénzeinket gyakorlatilag. Erről fog szólni az egész történet. Magyarországon több 10 évre most már előre. Brutális lesz, ami jön. Brutális lesz. Tehát innen tényleg csak elmenekülni érdemes, ebből az országnak annyi. Jó, de ez csak az egyik forgatókönyv. Ígértem egy másik forgatókönyvet. A másik forgatókönyv az pedig az, hogy egy picit végig gondoljátok, tök logikus, hogy Orbán Viktor most már azért kezd is ejteni, ez nem hülye, csak egy mocskos bűnöző, úgy, mint az egész bandája. Tehát most már ezzel kezdik sejteni, hogy itt azért a 2018-as választások azért elég kétesen fog alakulni, tehát itt ugye nem tudni, hogy most mi lesz, mert hogy eléggé buktára áll a helyzet, hiszen most már saját jobboldali szavazóikat elvesztették, és az ilyen buta kis csápoló kis nyugdíjas mamikákon, meg papikákon kívül nagyon nem akar velük foglalkozni senki, meg ugye a fiatalok, tehát főleg az, hogy a fiatalok nem. De a fiatalok egyértelműen sajnos a Jobbik felé húznak, mert a Jobbik egyszerűen megszerezte őket, ez a kibaszott náci ideológiájával. Gyerekek, most is volt nemrég egy olyan esetem, hogy az eszem megáll, hogy egy kis fiatal takony, hogy hogyan beszélt, milyen ilyen mocskos náci dumákat használt az egyik ilyen YouTube kommentelős részbe, hogy az nem nála, hanem egy másik vloggernél, és egyszerűen elképesztő. Tehát elképesztő. Kis takony, a tojásai még a fenekén van a szerencsétlen nyomorultnak, azt se tudja, miről pofázik, de olyan szinten megfertőzte a Jobbik ezzel a mocskos náci ideológiával, hogy az ami borzalom. Tehát eszméletlen, hogy mi megy itt ebben az országban. Úgyhogy nagyon durván a fiatalokat, nagyon durván megfertőzik ezzel, és a másik, hogy ugye az ellenoldalról nincs semmi. Mit hall a fiatal? Csak ezt hallja a fiatal. Semmi más. Dögöljön meg az összes zsidó, cigány, mindenki, őket ki kell ülteni, jön a vonat, meg ilyenek. Tehát jön már értitek a vonat, hamarosan megdöglötök, meg ilyenek. Tehát értitek? Teljesen elborult elme. És ezt hallják, meg látják, és ellenoldalról semmit. Tehát semmi olyat nem hallnak, hogy büdös nácik, meg semmi olyat nem hallnak, hogy ez az ideológia így fos, meg így szar, meg ezért rossz, meg azért rossz. Ez nem jön sehonnan. De a náci ideológia már a csapból is folyik. És most már az a természetes. Jó, nem erről akar szólni ez a dolog, de a lényeg az, honnan is kanyarodtam ide, mindegy. Ha egy picit végig gondoljátok logikusan, hogyha Orbán Viktor helyében lennétek, és már sejtenétek, hogy már 2018-tól itt nagy bajok lehetnek, akkor azért ugye nyilván igyekeznétek bebiztosítani magatokat. Na most volt valami az informatikai rendszer körül, amivel ő be akarta biztosítani azt, hogy már a választókerületekben lehessen csalni maguk felé, és ez ugye valamilyen nem jött össze, és most az van, hogy valamit ki kell erre találni. Na most, hogy egy picit belegondoltok, hogy mekkora húzás lenne tőle, hogyha ezt a Momentumot, ezt ő, hát nyilván az embereit, tehát azért azt ne gondoljátok majd, hogy ez úgy működik, hogy Orbán Viktor odaáll a fiatalokra, és akkor gyerünk, és akkor gyerünk, meg csináljuk meg ezt, sútyomban, nem, hanem olyan emberei, akiket senki nem ismer. Tehát ez ilyen 20. embereken szokott, tehát kiadja a parancsot, hogy ezt kell csinálni, és a 20. kis ember fogja végrehajtani, akit nem ismer senki, azért, hogy ebből, tehát ha botrány lesz, hogy valami kiderül, vagy ilyesmi, akkor az ő neve az rendben legyen. Tehát ezek a dolgok így működnek, hát azért basszus, a más nem hollywoodi filmekben láttátok már, hogy működik ez a történet. Na, szóval a lényeg az, hogy mi van, hogyha tényleg ő találtak ezt az egészet, és akkor, ha belegondoltok, neki innentől kezdve havaj van, mert tulajdonképpen ezek is az ő emberei, és ugyanúgy az, ha ők jutnak hatalomra, már pedig ugye ez most eléggé úgy néz ki, hogy ezért van rá esély, ha ők jutnak hatalomra, akkor sincsen semmi probléma, mert ugyanúgy Viktorka és csapata nyúlja le majd a piramis csúcsán a pénzt, ezek a fiatalok meg részesülnek, ahogy részesülnek, az már mindegy, és ugyanúgy ő el mögötte. És mekkora zseniális húzás lenne, ha ez igaz lenne, ez a forgatókönyv. Tehát én azt mondom, hogy ez a két forgatókönyv játszik, az egyik az, hogy valószínűleg, nem valószínűleg, én 100%-ig biztos vagyok benne, hogy semmi más, csak a pénz motiválja őket, programjuk egyáltalán nincs, ahogy hatalomra jutnak, illetve már ellenzéki pártként dézsmálják a te pénzedet, meg az én pénzemet, meg a pénzünket, ugye, mert hogy a kormány pénzeli ezeket a pártokat, mert ugye a pártoknak jár pénz, mert miért ne? Ugyanez mondom a szakszervezetek, civil szervezetként, csak úgy nem lehet akkor átszakítani. Tehát pártként lehet igazán legnagyobbat szakítani. Tehát innentől kezdve, hogy ez így működik, ők már gyakorlatilag elérték a céljukat, és akkor onnantól meg, hogyha hatalomra tudnak kerülni, akkor meg
Semmi, hát mi a Fidesz mit csinál? Illetve Fidesz? Nem lehet ezt Fidesznek nevezni, ezt a bűnbandát. Tehát ezek most mit csinálnak? Semmit. Tehát igazából értelmeset nem tudnak csinálni. Építgetik a stadion, meg az üveghidat, vagy mit akarnak már, meg ilyen elborult dolgokat. És egyáltalán tök hülyék mindenhez, és nem is érdekli őket, a pénzlenyúlás megy. Hát ezt a Momentum is meg tudja csinálni. Tehát igazából ennyi fog történni nagyon nagy valószínűséggel, illetve mondom a másik forgatókönyv, hogy Orbán áll az egész mögött, és akkor is ugyanezt fog történni, csak annyi, hogy az ő zsebébe fognak vándorolni, meg a bandája zsebébe a pénzek. Tehát, hogy akkor ők állnak majd az egész dolog mögött, és esetleg, ha még össze is vesznek, mint a Simicska ügy, ugye, kicsit belegondolunk, még kicsit össze is vesznek, akkor lesz aztán igazán nagy buli ebbe az országba. Úgyhogy én azt mondom, hogy gyerekek, aki tud, az húzzon el. Fiatalok, bárki, menjen, akár fiatal, akár idős, ha jól beszél nyelvet, menjen, próbálkozzon elhelyezkedni. Szarja le a Brexitet, húzzon el innen. Mert itt semmi jó, ebben az országban tényleg több 10 évig semmi jó nem várható. Ebben biztos vagyok. Úgyhogy a Momentumot én a magam részéről biztos, hogy nem fogom támogatni. Illetve a fene tudja, tudjátok, az a baj hogy most akkor kit? Tényleg megint tehát ugye a dilemma, ez az emberben ilyenkor nyilván a választópolgárban, hogy most akkor mi van? Tehát akkor most, most a Momentum se az, akkor most mi van? Akkor most hol tartunk? Hát a megoldás tényleg az, hogy el kell menni a rohadt országból. Ez az egy megoldás van, tehát tudom, hogy ez most baromira mindenki azt keresi, hogy de hát akkor most itt meg, hogy mi lesz, és eszébe se jut, meg mit tudom, meg ő nem tud elmenni, meg ilyenek, de ettől függetlenül a megoldás maga az tényleg az, hogy itt hagyni a fenébe ezt a tetves országot, és akkor külföldön keresni valahol, nem tudom, az ember normálisabban tud egy kicsit élni, normális emberek között még ami hátra van, ezt így le tudja élni az életét. Azért mondom, mert idősebbek is elkezdhetik, mint régen volt a tornának, a reggeli tornának nem is tudom, elmondata, hogy idősebbek is elkezdhetik. Ez tényleg így van. Tehát főleg, ha beszélnek nyelveket, akkor nyugodtan el kell indulni, és nem kell attól félni, hogy most úristen mi lesz. Bele kell vágni, el kell indulni, csinálni kell, és akkor csak jobb jöhet, mert te arra fogsz törekedni, ha eljössz, hogy jobb legyen. Tehát automatiszta csak jobb jöhet. Hát nyilván beüthetek rak mindenkinél, de azokat az időket meg át kell vészelni, nincs mese. Meg nyilván, ha külföldre megy valaki, akkor a nulláról kell kezdeni az életét, stb. Ezeket az időket át kell vészelni. És tudjátok, nagyon sokan azt írják vissza, vagy azt írják, én olvasgatom autentikus beszámolóit ezeknek az embereknek, meg videóit nézem, és ha 30 négyzetméteren él is, és bérli, és stb., de halálboldog. Tehát halál jól el van, mert nem azon mérgelődik, hogy mit csinál, mert megint meglopja a kormánya, meg hogy az emberek milyen tetvek az utcán, meg hogy milyen bunkó mindenki, hanem tök nyugodt mindenki az országban. Viszonylagos jólét van, és tök jól el vannak. Tehát nagyjából ez jön vissza, aki meg itthon nem találja helyet, mert hogy is mondjam, csak nem azon jár az össze, hogy kéne haladni, vagy hogy normálisan élje az életét, az máshol se fogja találni. Az elmehet másik bolygóra, akkor sem lesz jobb neki. Na, szevasztok!